Ócsa. Budapest határától 12 kilométerre az 50-es főútról aszfaltúton megközelíthető 22 hektáros területtel rendelkező kúria. A birtokot a Kiskunsági Természetvédelmi Terület öleli körbe. Az épület 3 szintből áll. Földszint, első szint, második szint. A földszint nagy részét földfeltöltés veszi körbe, mely egyrésztről hővédelmet nyújt, másrészt jobban illeszkedik a tájba. A birtok saját vízművel és szennyvíztisztító technológiával rendelkezik. A fűtés geotermikus energiával történik, hőszivattyú segítségével. A használati melegvizet 10 darab napkollektor biztosítja. Az épület rendelkezik vezetékes gázzal és gázkazánnal. Az épület hűtését padló, fal és mennyezet hűtésével energiatakarékos passzív hűtőrendszer végzi. A birtok 3 részre oszlik. A főépület és közvetlen környezete parkosítva, kerítéssel és halastóval határolva. A belső területtel határos a birtokot körülvevő erdő, valamint a gazdasági épületeknek és az udvaroknak helyet adó terület. A földszinti részt virágtartók százai takarják. A terasz jó kilátást biztosít a tájra. Jól látható a hatalmas terasz, a kerti sütő és a wellness, a tetőn elhelyezett napkollektor. Távirányítással működtetett ajtók biztosítják a garázs beállását. A képen a hőközpont látható, majd a bor- és italtároló, a konditerem, a biliárdszoba és a feljáró az első szintre. A központi folyosó nappali, átjáró a wellnessbe és az ebédlőhöz. Ebédlő, konyha, dolgozószoba, vendégszoba, gardrób, fürdőszoba. A folyosó másik oldalán található hasonló méretű lakosztály. Átjáróból nyíló wellness, jacuzzi, sauna, zuhanyzó, WC-vel ellátva. Medence alsótér gépészettel, szolár technológiával. Lépcsőfeljáró a második szintre, emeleti központi folyosó. Fürdőszoba, nappali, konyha, kék vendégszoba, zöld vendégszoba, emeleti lakosztály, kék vendégszoba, ebédlő, nappali, folyosó oldala, vendégszoba, gardrób, olvasószoba, masszázszoba. A gazdasági épület együttesbe helyezkedik el egy szolgálati lakás, számos tárolóhelység, 6 boxos istálló, gépek, eszközök tárolására alkalmas gépszín. Valamennyi épület új és magas technológiát tartalmaz.